Az Ausztráliából néhány éve hazatelepült Bertien Bagdi az Angyalokkal szárnyalók és a Lelkek tánca után harmadik regényét is megírta. Ebben a történelmi tényeket sajátos megkapó logikája szerint fűzte össze, a hiányzó részeket a képzelete és az emberismerete segítségével egészítette ki, és így egy szeretnivaló regényt adott az olvasóinak, és ezzel együtt egy új teóriát is felvezetett Leonardo da Vinci szüleiről és a Mona Lisáról. Erről beszélgetünk most. Leonardo da Vincivel kapcsolatban az embereknek általában a tehetség jut eszébe. Szóval az, hogy mi mindent alkotott, amivel jóval meghaladta a korát. És nyilván nem én vagyok az egyetlen, akiben felmerül a kérdés, hogy téged miért az ő gyerekkora, vagy az ő érzelmi élete, miért az ő személyisége izgat. Szóval, hogy miért kezdtél el róla írni? Hát pont azért, mert minden más dolgáról már írtak, és kíváncsi voltam rá, de leginkább nem csak rá, hanem a szülei életére, mert ugye nyilván összefügg Leonardo munkássága, kihat rá a családi élete, és azt nem tudom, hogy mennyien tudják, de ő egy törvényen kívüli gyermek, tehát a szülei nem házasodtak össze, de mindketten más családot alapítottak 1 éves kora után, és képzeld el, hogy történetesen én is hasonló sorssal kezdtem az életemet, és én is úgy gondolom, hogy szerelemgyerek lehettem, mint ahogy ő is így gondolja. És tudom, hogy ez egy standard elképzelés, hogy hát biztos azért nem lehettek ők egymáséi a szülők, mert más társadalmi rangba tartoztak, mert ez terjeng a világban, hogy Katerina egy szegény árvalány volt. Sőt, a legutóbbi hírek szerint azt hiszem néhány hete az volt, hogy rabszolga volt Katerina. Van egy ilyen elképzelés, amivel nagyon nem ért egyet a Martin Kemp, és még sokan mások. Martin Kemp az oxfordi professzor, aki a világ egyik legelismertebb Leonardo kutatója, ő szerinte 2 Katerinát is felszabadított történetesen Ser Piero abban az évben, és hát ez volt a feladata, hiszen jegyző volt, úgyhogy ilyen dokumentumokat kellett írnia, úgyhogy igazából nem is nagyon értette a világ, hogy ebből miért lett könyv egy kutató által, egy fikció. Mi a te elképzelésed, illetve mik azok az érvek, amelyek amellett szóltak, hogy ezt a regényt arra alapozd, amilyennek megírtad az ő kapcsolatukat? Szóval egyáltalán hogyan képzelted el ezt? Én nagyon-nagyon szigorúan vettem a már feltárt tényeket olyan történészek által, mint például Martin Kemp, aki végignézte a firenzei levéltárban az iratokat, tehát én nagyon tisztelmen tartottam ezeket a kutatásokat. De hát vannak ugye fehér foltok, és engem érdekelt, hogy tényleg miért nem lehettek ők egymáséi, ha Leonardo a gyerekük 50 fölötti jegyzetéből kiderült, hogy ő magát szerelemgyereknek tartotta, tehát valószínűleg ez egy mély nyomot hagyott benne, bizonyára szeretett gyermek is volt, mert traumáról sem tudunk. Úgyhogy ez engem nagyon érdekelt, mert valószínűleg a szülei egyébként, tehát ha azt mondanánk, hogy egy neves firenzei jegyző, bocsánat, de hogyan venne észre egy rabszolgát, aki nem is az övé, mert azt is tudjuk, hogy akiről írt ez a Carlo Vecche nevű ember, a rabszolga tézisével, hogyha még csak nem is az ő háztartásában élt ez a rabszolga, akkor könyörgöm, hol találkozhattak volna, hol eshetett volna egy rabszolgába, szerelembe egy firenzei neves ügyvéd. Hát már amennyire szerelemről lehet itt beszélni. De Leonardo tudta, hogy ő szerelemgyerek volt. És ha ennyire megmaradt az emlékeibe, ott több lehet, mint a társadalmi különbségek. Na, és ezt szerettem volna én feltárni. Az én tézisemet Martin Kemp kutatásaira alapoztam, miszerint az egy Vinci-beli Caterina di Meo Lippi volt ez a hölgy, és Ser Piero da Vinci, ugye a nevükből fakadóan Vinciben születtek, ott nőttek föl, valószínűleg a 2 család ismerhette egymást, összejárhattak, és gyerekkoruk óta valószínűleg ismerték egymást, és amikor Piero egyszer csak, miután már amúgy Firenzében már praktizált, és hazalátogatott ugye rendszeresen Vincibe, akkor én szerintem összefuthattak. Egyébként ezt a Martin Kemp dokumentumja is alátámasztotta, hogy 1451-ben, amikor ez a bizonyos gyermek megfogant, akkor bizony ő ott töltötte a nyarát, és én csak így tudom logikusan elképzelni, hogy ők valószínűleg egy ilyen de rég láttalak című találkozás lehetett az, és így vehette észre a nála alacsonyabb rangban lévő
hölgyet. Megütött a fülem, hogy mondtad, hogy nem volt traumája Leonardónak, és hogy valószínűleg neki nem volt rossz gyerekkora. Vélhetően akkor a szüleivel való kapcsolata sem lehetett rossz. Abszolút, és valójában átok után az áldás az, hogy ő törvényen kívül született, mert ezért nem kellett követni az apja szakmáját elsőszülött fiúként, és nem lett belőle jegyző. Milyen jó ez a világnak, és tényleg azt csinálhatta, amit csak akart, és egy szülő, aki ezt felismeri, hogy ő több mindenben tehetséges, és beíratja az akkor legprominensebb firenzei workshopba, Andrea Verrocchio műhelyébe, azért az már egy törődést mutat. És Martin Kemp kutatásai alapján valójában Ser Piero da Vinci bizony 15 éves koráig Vinciben élt, vagy legalábbis ingázott, nem költöztek még Firenzébe. Katarina közelében. Ser Pierónak egyetlen gyermeke sem fogant meg Leonardo után 24 évig. Más házasságból. 2 fiatal hölgy is érdekes módon nem tudott élő gyermeket világra hozni, és mindkettő meghalt, és Katarina meg 2 évente lebabázott érdekes mód. Egy másik férfi mellett. Egy másik férfi mellett, aki egyébként a család barátja volt. Ez is nagyon érdekes, hogy ugye teherbe esett Katarina, és a család keresett neki tisztességes férjet, és a család fizetett hozományt. Ez mind papíron megvan. Ennek van nyoma. Ennek van nyoma, és azért ez nagyon furcsa. Szóval a lényeg, hogy ez azért nem az az általános történet, hogy teherbe ejtett egy szolgát, és akkor el kellett mismásolni itt a különbségeket. De egy rendes, tisztességes bánásmódban a lehetőségekhez képest egy enyhe módon próbálták menteni a helyzetet, és egyébként hozzáteszem, ez is furcsa, hogy a keresztelője ennek a gyermeknek tudva levő, hogy tömegek voltak a templomba meghívva, és 10 keresztszülője volt. Na kérdem én, ha ez egy rabszolgának a gyereke, vagy egy szolgának, akit véletlenül mindenféle érzem nélkül teherbejtett Ser Piero. Szóval érted az én kíváncsiságom alapját? De azért azt, hogy miért pont ők érdekelnek, és miért nem Van Goghnak a szülei, arra azt mondanám neked, hogy én úgy érzem, hogy mindannyian kódolva vagyunk. Azt hiszem, hogy már elmondhatom, hogy nincs olyan ember, aki ne hallott volna a lélekvándorlásról, de azt, hogy miért van, azt nem igazán tudja a legtöbb ember, hogy mi az értelme a reinkarnációnak. Én úgy gondolom, hogy történtek dolgok az életeink során, előző életeink során, ami nyomot hagyott a lelkünkbe, amit ki kell egyenlíteni, meg kell gyógyítani, és ezáltal bizonyos kódokat helyezünk el magunkban, vagy a lelkünk nyoma, a sebek, vagy nem tudom, ami által bizonyos helyekhez vonzódunk. Például miért van az, hogy teljesen véletlenül Firenzében kötöttem ki 1,5 évvel ezelőtt nyáron Milánóba és Vincibe, ott indult ez a kutatás. Tehát, hogy vannak bizonyos helyszínek, emberek, dátumok, stb. Ezek mind-mind kódok, amik emlékeztetnek. És engem történetesen Leonardo szülei vonzottak, mégsem nem is Leonardo feltétlenül, ez érdekelt. Szerintem dolgom van vele. Hogyan születik egy ilyen regény? Ugye az jutott eszembe, hogy a történelmi jellegű regények, történelmi jellegű romantikus regények szerzőinél ez mindig egy ilyen nagyon izgalmas kérdés, hogy hoznak be olyan szereplőket, akik nem léteznek, de az ő regényükben léteznek, hogy egészítik ki a fantáziájukkal a réseket, hiszen ezért minden nincs dokumentálva a Leonardo életéből sem, és hogy ezzel te hogyan dolgoztál? Én nem hoztam be olyan személyeket, akik nem léteztek. És inkább itt az volt a nehéz, hogy beleéljem magam abba, hogy ezek a karakterek milyenek voltak. Mert egy adópapírból, vagy egy adásvételi szerződésből nem derül ki, hogy milyen jellemmel rendelkezik az illető, milyen traumái vannak, milyen vágyai. Egy 3-dimenziós karaktert kell formálnom. És ilyenkor képzeld el, Andi, ez olyan lehet körülbelül, mint a családállítás, hogy ráhangolódom az illetőre, ugye nyilván tudom a nevét, meg ráhangolódom a helyzetre, és ez egyfajta empátia, amit gyakorolnom kell, és a saját tapasztalataim, hogy én hogy reagálnék egy ilyen helyzetben, és akkor tulajdonképpen ezért van az, hogy mikor azt mondjuk, hogy egyek vagyunk,
ez azt is takarja, hogy ugyanúgy reagálunk azért bizonyos helyzetekre, hát a pszichológia is erre alapszik. Végülis a korszakot is figyelted, tehát hogy az emberi viszonyokat, vagy hogy milyen jogai voltak, vagy lehetőségei voltak egy nőnek, milyenek egy férfinak, milyen kényszerpályán mozgott adott társadalmi helyzetben egy nő, egy férfi. Látszik a regényedből, hogy erre is figyeltél. Természetesen, hát korhűnek kell lenni. Ettől függetlenül azért elég szabad elvű vagyok, és lehet, hogy bizonyos szituációkban nem biztos, hogy pontosan úgy történhettek a dolgok. Tényleg nemrég voltál Firenzében, végülis azt a milliót azt meg tudtad mutatni, és ami engem még jobban izgat, hogy milyen lenyomatot hagyott ez a kapcsolat, vagy a szülőkkel való kapcsolat Leonardoban, vagy hogyan mutatkozik meg az ő későbbi művészetében. És ugye mondtad, hogy te ismered azt az érzést, hogy az embernek elválnak a szülei, és akkor nincs az együttlét. Igen, hát én azt szerettem volna, ha a szüleim együtt lennének. Ez az első. Nyilván Leonardo is. A második, nem értettem, hogy miért, mindig kérdeztem. Az anyukámék azt mondták, hogy azért, mert az apukád azt mondta, hogy zöld, anya meg azt mondta, hogy piros. Jó. Ugye nyilván Leonardo is kutathatta, hogy miért nem lehettek együtt a szülei. Aztán, amikor meg meghaltak, az is egy érdekes folyamat, elveszíteni a szülőket. Illetve azt tudod, hogy mikor veszített el? Tehát, hogy hány éves korban? Azt tudom, hogy az apukája pontosan mikor halt meg, az anyukája én szerintem körülbelül akkor, amikor ő 24 éves volt. Azért gondolom, mert onnantól tudott konkrétan Ser Piero a harmadik feleségre úgy koncentrálni, hogy onnantól kezdve 11 gyermeket nemzett. Hát úgyhogy ez is mutat valamit, hogy akkor már nyilván nem Katarinával volt. Tehát Katarina korábban meghalt, mint Ser Piero, és Ser Piero történetesen pont akkor halt meg, mi alatt Leonardo a Mona Lisát festette. És akkor igazából én úgy gondolom, hogy ez egy gyászfolyamat lehetett, meggondolta magát, inkább úgy gondolta, hogy egy kedves kis portrét készít az ő családjáról. Én ezt fedeztem fel, ezt tartottam logikusnak, ugyanis neki nem volt lehetősége nyilvánosan megfesteni az ő kis családját, de egy emléket mégis szeretett volna róluk. És ez a te elképzelésed. Ez az én elképzelésem, és hála Istennek még ráadásul egy nagyon kedves kis bizonyítékot is nyert ez az elképzelésem, és a tükröt kellett hozzá használnom, tükröznöm kellett a tengelyét. A képnek, a Mona Lisának ezt próbálják otthon ki, az egyik oldala úgy néz ki, mint egy nő, ha a tengelyét betükrözzük egyik oldalról, másik oldalról, mint egy férfi. És utána letakarjuk a dekoltást, akkor úgy néz ki a Mona Lisa, mint egy ilyen 10 éves reneszánsz gyerek, tehát ott van Leonardo kiskorában. És a fiatalkori képét festette meg a szüleinek, és tudod, milyen érdekes visszacsatolást nyert ez a tézisem még pluszban, hogy most ugye írok erről cikket, próbáljuk a nemzetközi szinten is ezt tudatni a világgal, ezt a hatalmas felfedezésemet, amit egyébként Martin Kemp nagyon érdekesnek tartott, és azt mondta, hogy ugyanez történészként ez neki nem bizonyíték, de ez is egyfajta elemzése lehet a képnek. Tehát, de hogy amivel kezdtem a mondanomat, hogy milyen szép visszacsatolást nyert, hát pont most hívtak fel a gyerekeim, hogy megmutogassák nekem videón, hogy milyen régi képeket találtak, és nekem van egyetlen képem a szüleimről, ahol ők olyan szerelmesen ülnek egymás mellett, ez nyilván még akkor volt, amikor én még nem voltam, és én azt úgy dédelgettem, és hát nem tudtam, hol van. És most került elő, és most mutatták meg, és azonnal rájöttem, hogy igen, pont ezt akarhatta Leonardo, ezt, hogy egy kis emléke legyen róluk abból az időből, amikor ők még együtt voltak, illetve így lehettek hárman együtt ezen a képen. Ez magyarázhatja azt, hogy ő élete végéig magánál hordozta ezt a képet. A Mona Lisát haláláig. Nem adta oda. Nem adta oda a megrendelőnek, valószínűleg meggondolta magát, ezt pedig Pascal Cotte, a francia kutató egy olyan fénytechnikát dolgozott ki, amivel átvilágítja a festményt, és lehet látni, hogy kronológiailag hogy született. És felfedezett Mona Lisa alatt egy másik képet. Ez lehetett esetleg Lisa Gherardini, ami az általános elfogadott tézis. A megrendelőnek a felesége, aki egy gazdag patricius volt. Csak hát itt megint felvetődik a kérdés, hogy ha megnézzük a Mona Lisának a hajviseletétől kezdve a ruházatát, a nagyon-nagyon egyszerűségét, és rajta a fátyol, a fekete fátyol nem igazán néz úgy ki, mint egy gazdag patricius felesége. Nem beszélve arról, hogyha nem adta oda ezt a festményt a megrendelőnek. A megrendelő mit gondolhat vajon Leonardo és az ő felesége viszonyáról? Miért tartogatja magánál a festő
Úgyhogy valószínűleg az lehetett, hogy ez nem a Lisa Gherardini. Az hogy van, hogy amíg közben írod, és amiközben mesélsz a regényről, ugye ez egy élő történet, tehát Leonardo életéről tulajdonképpen a különböző online felületeknek és újságoknak is érdekel, hogy minél több izgalmas új információt közzétegyen. És akkor te azért hosszú idő alatt, amíg megírtad a regényt, meg most is, amíg beszélsz róla, sok helyen beszélsz róla, addig kitartasz a saját elképzelésed mellett. Ennyire hiszel benne, vagy ennyire logikusnak látod, vagy azt mondod, hogy ezt én így képzelem el, engem ez nyugtat meg, és végülis az olvasóidat is ez a magyarázat nyugtatja meg. Jó visszajelzések jönnek, soha senki nem kezd el vele vitázni, és azt gondolom, ha Martin Kemp, aki egyébként az összes tudóstársát, hogy mondjam, kritizálja a saját tézise miatt, mert önmagában nem állja meg a helyét. Például Sigmund Freud szerint ez az anyuka, illetve egyfajta önarckép. Lilian Schwartz szerint, aki egy digitális művész, ő például azt bizonyítja, hogy ez egy önarckép. Illetve van még valaki, egy Vincetti nevezetű ember, olasz ember, aki pedig úgy gondolja, hogy ez a fiatal tanítványa, tehát ő ült modellt valószínű. Tehát ő meg belelátott egy kis fiatal fiút. Valójában mindenki megérzett ebből valamit. Valamiért mindenki egy szeletére ráérzett, én meg egyszerűen összeraktam, tiszteletben tartva az ő kutatásaikat, és rájöttem, hogy ez az egész család. És megmondom őszintén, hogy Martin Kemp most már azt mondja, aki egy egész könyvet írt arról, hogy ez a Lisa Gherardini, akinek hasonló sorsa volt az anyukájához. Tehát valószínűleg ezért emlékeztethette annyira Leonardót az anyukájára, és talán onnan jött az ötlet, és akkor meghal az apukája, és ott van az a gyász pillanat, hogy úristen, egyedül maradtam a világban. És a tükörrel szeretett játszani. Hát tulajdonképpen ő az összes jegyzetét tükörírással írta, tehát az elméje valahogy úgy volt bekódolva, vagy beprogramozva, hogy ő erre képes. Nem csoda, hogy tudott egy ilyesfajta képet festeni, aminek a megoldása egy tükör. És nekem ez nagy visszacsatolás volt, hogy Martin Kemp azt mondta, hogy ez már nem is egy portré, hanem egy univerzális kép. Tehát, hogy annyi mindent bele lehet látni valójában, de ezt a tézist megkönnyezik az emberek. Mert szívből jön. Illetve az én megközelítésem is szimpatikus ennek az embernek is például, mert azt mondom, hogy nem egyedül találtam ki, tiszteletben tartom mindenki kutatását, gyúrjuk egybe. És legyen ez a közös megfejtés. Így szeretném tehát, hogyha a Mona Lisa végre egy megfelelő helyen lenne, tehát a Mona Lisa, mint a szerelem szimbóluma, hiszen nem véletlenül a szerelem városában látható a mai napig ez a kép. Nem véletlenül ott kötött ki. Az, hogy sok mindent láttál már a világból, tehát hogy így utazol, máshol is éltél, Ausztráliában is éltél, Angliában is éltél. Az, hogy van benned egy ilyen merészség, hogy bármihez hozzányúlj, ami téged érdekel, hogy vannak ilyen szinte kőbevésett gondolatok bizonyos dolgokról, és aztán egy picit megmásítsd, vagy másképp rakd össze a képet, mint ahogy az megszokott, hogy ehhez hozzájárul az, hogy ennyi helyen voltál már a világban, és ennyiféle életet éltél. Igazságérzet. Mérleg vagyok egyébként, és az igazságérzetem, a mérlegnek a két oldala, hogy számomra túlságosan szélsőségesek és túlságosan fekete és fehér a történelmi szempontból, és egyszerűen megérintett az igazságtalanság érzése. De már megint azt mondom, hogy vajon miért lázadok, hogy miért vagyok ilyen bátor, és azt is mondanám, hogy Leonardo-nak a legismertebb mondata, hogy tanulj meg látni, és vedd észre, hogy minden összefügg mindennel. És ő megtanított minket olyan dolgokat látni, amit szabad szemmel nem láthatunk. Például az emberi test, belső világa, és még sorolhatnám. Ez jó végszó. Köszönöm szépen! Én is köszönöm, hogy itt láttam. Bertien Bagdi, a Lelkek tánca 2, Leonardo szüleinek titkai című könyve születésének sztoriát mesélte el, hiszen ez számára az életre szóló könyv. Az interjú hosszabb változatát a Spotify-on a Könyvben utazom csatornáján megtaláljátok, ott további részleteket árul el a szerző arról, hogyan fonódik össze az ő személyes története Leonardo szüleinek történetével. Itt a Rádió Cafén rövidesen folytatom a műsort.